korán kezdett foglalkoztatni az anyag, mint matéria, ami egy szobrász, vagy egy festő, vagy akár egy építész számára nélkülözhetetlen. Ugyanis egy képet, ha megnézünk, vagy egy szobrot, akár egy épületet, ezen anyagszerűnek kell, hogy látszon minden. Ha nincs anyagszerűség egy szobron, vagy egy képen, akkor valami kevés köze van egy alkotáshoz. Tehát elsősorban az anyaggal való bánás az, ami számomra nagyon fontos. Az anyagon keresztül megismerni a világot, ami magában bonyolult is, szép is, gazdag is. Tiszta, szabad művészetet gondolom enélkül talán nem is lehet megoldani, megcsinálni. A mindenség megismerése nagyon fontos, mert hiszen ha a természet törvényeit is azt hiszem nagyon kell ismerni ahhoz, hogy szobrot vagy képet tudjuk festeni. Szükség van a képek megformálásánál a természeti formáknak a átruházására. Hát itt lehetne a hobuckákat télen talán mondani, amelyeknek a hullámzása mint egy zene. Vagy mint a legszebb görög szobrokon a drapéria mozgása, ugyanez megvan a hóbuckákon télen, mikor a szél szépen kifújja, ezeket mind bele lehet rakni, tehát inspirációja lehet a képek vagy a szobrok megalakításában, átalakítás, megformázásában. Az alkotónak a feladata ebből az, hogy ezeket a formákat leküzdi, átformálja, átalakítja, ezekhez vagy hozzátesz, vagy elvesz, hát ez már az alkotásnak a folyamata, hogy egyes természeti formákhoz hozzáadunk, elveszünk belőle, és így keletkezik az a forma, amit itt hát a képeken is lehet majd látni. Rácsodálkozni kell a természetre, mert hiszen valamire nem tudunk rácsodálkozni, akkor nem is hiszem, hogy valaha is művészetet tudunk kihozni, tehát nincs egy olyan inspiráló erő, ami minket odaköt egy képhez, vagy egy szoborhoz, rácsodálkozás nélkül. Ezt nagyon ügyesen mondta egy zen buddha valamikor régen, hogy az a gyerek, aki tájtott szájjal nézi a lehulló virág szirmokat, az buddha lesz biztos. Hát ebben van is valami kis igazság, hiszen ez szerint a spontán rátalálás egyelőre a megismeréssel, tehát itt közös vonásokkal találkozhatunk. De a tudatosság kalodája tulajdonképpen bezárja a fantázia szabad műalkotásnak a megteremthetőségét, tehát tulajdonképpen arra is vigyáznunk kell, hogy a tudatosságot ne vigyük túlzásba. Azt sem mondhatom, hogy az ösztönösségre kell építeni mindent. Tehát a kettőnek a keverékéből jön valami, ami aztán előhozza a képeknek a formáját, illetve a szoboroknak, vagy akár egy épületnek a formáját is. Egy élet kevés arra, hogy ezt mindet körüljárjam, vagy körüljárjuk, akik próbálkoztunk művészettel. Tehát számomra nagyon kevés időnek tűnik az, alaposan mindent meg akarunk ismerni, az élettel, az alkotással, a természettel kapcsolatosan, mindehez, ismétlem, kevés idő, hogy ezt mind körüljárjuk, körül tudjuk táncolni, mert hiszen az élet az véges. Mikor elkészül a kép, akkor csodálkozom,
sokszor fölteszem magamnak, jé, hát ez én vagyok. De hát ezek szerint biztosan, hogy így van. Habár nem minden alkalommal, mert ez rém érdekes, sokszor van, hogy elkészül 5-10-20 munka, mire, és ez elképzelhető, hogy egy év vagy 2 év is. Tehát elkészül egy X mennyiségű munka, és akkor veszem észre, nincs benne normális darab, egyáltalán nem vagyok vele megelégedve, és azután jön olyan időszak, amikor 3-4-szer egymás után jönnek a munkák, és egyik jobb talán, mint a másik. Ha nem is vagyok benne igazán biztos, hogy mit akarok, de sejtem, merre kell mennem, ugye, mert valamilyen úton mindig haladunk, hogy tudom én ezt megvalósítani magamban. Hát ez megint csak egy óriási kérdés, ahogy az előbb itt már említettem. Tehát nagyon, nagyon fontos az embernek a belső titkát is megismerni, és ezen keresztül kivetíteni az alkotásra. Nem tudom, mit csinálok, csak azt tudom, mit nem akarok. Hogy mit akarok, azt soha nem, de hogy mit nem akarok, azt igen, azt tudom.